Tegyünk együtt a szabad, egészséges, biztonságos és fejlődő Soroksárért. Kerületünk megérdemli, hogy Ritter Ottó személyében olyan polgármestere legyen, aki végre a soroksáriak érdekeit képviseli. Június 9-én ismét polgármestereket, önkormányzati képviselőket választ az ország. Ha megválasztanak, polgármesterként azon fogok dolgozni, hogy helyreálljon a közbizalom Soroksáron. Polgárbarát polgármesteri hivatalt és hivatali nyitvatartást hozunk létre, rendészeti pontot alakítunk ki új telepen, mindeközben gondoskodunk a bajba jutott családokról. Önkormányzati bérlakás felújítási programra van szükség, hogy élhetővé, korszerűvé tegyük Soroksár bérlakásait. A soroksáriakban megrendült a bizalom, hiszen nincs hiteles tájékoztatás és nyilvánosság a kerületünkben. Gyalogos és kerékpáros infrastruktúra fejlesztésével, parkolóhelyek létrehozásával javítjuk majd Soroksár közlekedését. Több mint 10 éve ismerem Ottót, 10 éve dolgozunk együtt itt Soroksáron, és mindenki, aki ismeri Ottót, láthatta az elmúlt években, hogy önkormányzati képviselőként folyamatosan szervez, intézkedik, és mellette még ugye karitatív munkát is végez, és önkéntes munkával vesz részt Soroksár szépítésében, fejlesztésében. Soroksár megérdemli a változást, megérdemlik a helyiek, hogy a kerületük szabad, egészséges, biztonságos és fejlődő legyen. Dolgozzunk együtt ezért a Soroksárért. Támogassák június 9-én az önkormányzati választásokon Ritter Ottót, mint ellenzéki polgármesterjelöltet, és támogassák az ellenzéki képviselőjelölteket.